Két jó barát, Peterdi Gábor és Molnár Gábor évtizedek óta gyűjtenek Beatles relikviákat. Az évek alatt felhalmozott rengeteg tárgyi emlék otthon már nem fért el, ezért 2015-ben úgy döntöttek, hogy új helyet keresnek nekik, és létrehoznak egy interaktív kiállítást Eger szívében. Hát az ötlet alapvetően sokkal-sokkal később jött, mint maga a gyűjtemény. Aztán a gyűjtemény ez egy 9 éves gyereknek az álma volt. 1978-ban láttam a Nehéz nap éjszakáját, és olyan szinten megviselt, mondhatnám így, én szerintem akkor színesben láttam, ez egy fekete-fehér film, de olyan hatása volt rám, hogy agyből elkezdtem a Beatles dolgokat gyűjteni. Különböző dolgok az ember birtokába kerültek, elkezdtem levelezgetni külföldön, és aztán 40 éves korom környékén döntöttem úgy, hogy ebből azért csak kéne valami múzeumot csinálni, mert igazából annak nem sok értelme, hogy nálam szépen ki van rakva, inkább legyen ebből egy olyan mosolygyár, mert aki bejön ide, az a végén mind mosolyogva megy el, és legyen egy ilyen közös öröm. A Cover Club egy kicsinyített mással, hangszerekkel, egy eredeti tégla a klubból, ami jó lenne, ha mesélne nekünk, illetve az a kislemez, ami a Beatles úgymond megcsinálta, ugye a My Bonnie, amit egy Tony Sheridan nevezetű zenésszel vettek föl, nagyon ritka kiadás, ugye az a lemez, amin annak idején elindult a történetük. Ugye a Beatles Hamburgba kezdi igazán a rock and rollt, annak a színpadnak a darabja, amin a Beatles Hamburgban játszott, ez sajnos a 80-as években leégett, de például Jimi Hendrix is játszott rajta, illetve Ozzy Osbourne. Ebben a Nehéz nap éjszakája tárgyait állítottuk ki. Érdekesség például a filmből egy kis néhány kocka. Akkoriban előfordult, hogy amikor a Beatles filmet vitték a moziba, akkor a filmet szállító autót a piros lámpánál, amikor megállt, egyszerűen megtámadták a rajongók és széttépték tulajdonképpen darabjaira a filmkockákat, és ugye a lányok ezeket ilyen tárcákban hordták. Hát így vannak ezek a kis kópiák is itt kiállítva. Itt pedig látható 1968 egyik legnagyobb meghatározó lemeze, a Fehér Album, amit össze is firkált nekem Paul McCartney. 2003-ban volt Budapesten, és hát én akkor az első sorban tomboltam. Előtte egy hétig gyakoroltam, egyébként a Szikora Robinak meséltem is, hogy a nagy Beatles rajongó, hogy egy Hungária lemezzel gyakoroltam, hogy kell lemezt dobni olyan távolságra pontosan. Egyetlen egy esélyem volt, hogy ezt ő neki látni kell, úgy kell esni, hogy föl tudja venni, át kell essen az árkon, a biztonsági embereken, mindenen keresztül, és valahogy vissza is kell kapjam. És hát szerencsém volt, mert ugye ez egy dupla lemez, közé lehetett tenni egy tollat, és alapvetően ezt így fel tudtam dobni a színpadra, meg is látta, alá is írta, és akkor ugye visszakérdezett, tiéd? Én mondtam, hogy igen, meg még körülöttem 4000-en, és aztán pontosan a kezembe vissza tudta dobni, úgyhogy úgy látszik, ő is gyakorolt. Egerben van egy menő klasszik rockot játszó banda, a The Hangover Band. Ők is kíváncsiak voltak a tárlatra, ezért velük együtt néztük meg a kiállítást. 2013 óta zenélnek a fiúk, és mint kiderült, ők maguk is nagy Beatles rajongók. 1965-ben van ez a sístadionos koncert, ahol a Beatles keresi a legtöbb pénzt egy koncerten. 42 perc alatt $40 000 szakítanak le, ami abban az időben a világszenzáció. Ezen a koncerten viszont nem hallatszik semmi. A közönség nem hallja a Beatles nem hallja a saját magát, nincsenek még kontrolládák sem. Megkérdezték Ringót, hogy mi volt a takjel, mire dobolt, és azt mondta, láttam 3 segget magam előtt ringani, hogy egyszerre mozogjunk legalább. Van egy olyan rész, mikor a Lennon könyökkel zongorázik, teljesen mindegy, mit csinálnak, úgyse hallja a közönség. Azt nagyon jól tudjuk, hogy magyarok nélkül nem történik semmi a világon. A Beatlesnek a legelső fotósa Hoffman Dezső volt. Ő készíti az első profi képeket a zenekarról. Ez az jellegzetesen Beatles kép, ez az ugráló kép, ez a világot bejárta ez a kép.